Tisztelt honfitársaim! Mindenek előtt köszöntelek benneteket Európa első igazi gondolkodókból álló tüntetésén, demonstrációján, amely a háború kirobbanása óta először mutat rá az igazságra. Hiszen ami az elmúlt 100 nap alatt történt Európa szerte, az a rengeteg demonstráció, amelyeket nagykövetségek előtt tartottak az ukrajnai háború kirobbanása óta, ezeket a tüntetéseket alapvetően az orosz nagykövetségek előtt tartották szerte Európában. Az első olyan demonstráción vesztek ma részt, amelyet Ukrajna nagykövetsége előtt tartanak Európában, és amely rámutat arra, hogy az éremnek két oldala van. Egy olyan demonstráción veszünk ma részt, amely bizonyítéka annak, amire én rendkívül büszke vagyok, és az elmúlt 100 nap alatt folyamatosan erősödött bennem az a nagyon jó érzés, hogy hálás vagyok a Jóistennek, hogy magyarnak születtem. Mert ismételten, a magyar nép ismételten bebizonyította, hogy nem lehet hiszterizálni, és nagyon nehéz a magyarságot félrevezetni. És amikor erről beszélek, akkor soha sem az aktuál politikáról beszélek. Hiszen a pártok, a politikusok olyanok, amilyenek. Ezt inkább hagyjuk. Hanem arról beszélek, hogy amikor egy történelmi pillanat van, már pedig ez most megint egy történelmi pillanat, egy nagy pillanat, eddig 100 napos pillanat, de valószínűleg ennél jóval hosszabb lesz ez a történelmi pillanat. Ezekben az időszakokban a magyarság mindig bebizonyította, hogy egyrészt van tartása, van gerince, gondolkodó individuumok közössége a magyar nemzet, amelyet nem lehet nagyon egyszerű, primitív szólamokkal csak úgy egyszerűen befolyásolni, hiszterizálni. Mert az elmúlt évek alatt és az elmúlt 100 nap alatt azt láttuk, hogy például a lengyel barátaink, akik számunkra talán mondhatom, hogy a legfontosabb szövetségesek, történelmi barátaink, testvéreink, fölültek egy olyan propagandának, ami belehajtaná nem csak Lengyelországot, nem csak a térségünket, a visegrádi országokat, hanem egész Európát egy harmadik világháborúba, és azt látjuk, hogy természetesen a mi régi lengyel barátaink, szövetségeseink, testvérszervezeteink, vezetői hozzánk hasonlóan azért látják az igazságot, de mégis elmondhatjuk azt, hogy a lengyel nép többsége, lengyelek milliói vonulnának tankokkal egy olyan háborúba, amely mindenről szól, csak nem a lengyel vagy az európai nemzeti közösségek jólétéről, jövőjéről. Így van. És valakinek ki kell azt mondani, hogy megint egy óriási félrevezetés zajlik. Tulajdonképpen az első világháború nem ért még véget. És amikor az a gondolat kipattant a fejünkből, hogy Trianon napján, ezen a gyalázatos napon, június 4-én, és amikor olyan régóta tartjuk a trianoni felvonulásokat, ezen a napon most rendhagyó módon nem a szokásos nagykövetségek elé kell vonulni, hanem az ukrán nagykövetség elől kell elindulnunk, akkor az nem volt véletlen. És nem csak egyszerűen valamilyen aktuál politikai eseményre akartunk ma reagálni, hanem azt szeretnénk, hogyha ezzel a mai demonstrációval rengeteg magyarnak, de tovább megyek, hiszen látjuk, hogy a világ szeme rajtunk van ma, és nem csak a japán televízió, hanem nyilván jó pár külföldi médium fog majd beszámolni erről a mai eseményről. Ez hátha a gondolkodó európaiaknak fel tudja nyitni a szemét. Ez a mi feladatunk. Hogy elsősorban a mai demonstrációnkkal felnyissuk honfitársaink, a magyarok szemét, és a magyarok pedig nyissák fel nem csak az európaiak, hanem az északi civilizáció népeinek a szemeit. Hiszen a Mi Hazánk mozgalom az első pillanattól kezdve már az alakulásának a napján meghirdette, hogy mi nem is európai, és nem is csak fehér civilizációról merünk beszélni, hanem az északi civilizációról, amely a japán kultúrkörtől egészen a kelta kultúrkörig terjed, és amelynek a szíve a magyarság, amely mind a nyugati, mind ennek a keleti örökségét magában hordozza. De ugyanennek a civilizációnak része az ukrán nép, és természetesen része Oroszország is.
Amikor egyszer egy liberális újságíró megkérdezte tőlem, hogy támogatnám-e az Európai Unió bővítését abban az esetben, hogyha Szerbia lenne az Európai Unió új tagja, akkor azt mondtam, persze. Sőt, én leginkább azt támogatnám, hogy Oroszországot vegyék fel az Európai Unióba, mert talán akkor lenne arra esélyünk, hogy kibillennénk abból a helyzetből, amiben jelenleg van az Európai Unió, mert az Európai Uniónak semmi köze az európai népekhez, nemzetekhez. Az Európai Bizottságnak semmi köze a demokráciához. Hiszen kiválasztotta meg az Európai Bizottságot. És kiválasztotta meg azokat a globális nagyvállalatokat, akik valójában diktálnak az Európai Bizottságnak. Akik eldöntik, hogy ki szalonképes politikus, és ki nem szalonképes politikus Európában. Hát erről kellene beszélni, amikor az ukrajnai háborúról beszélünk. De erről senki sem beszél. Remekül, kiváló módon, régi, hipnotikus eszközöket nagyon jól alkalmazva megint az emócióra, az érzelmekre alapoznak. Megint arról beszélnek, és megpróbálják felkorbácsolni az érzelmeket, hogy itt a Szovjetunióval állunk szemben, és hát mi lengyelek, mi magyarok, mi itt közép-európai népek sok tapasztalatot összegyűjtöttünk, amikor harcoltunk a II. Világháború végén, vagy 1956-ban a szovjetek ellen. Csak hogy a jelenlegi háború, még akkor sem, ha néha előkerül, hasonló érzelmi húrokat megpendítve az oroszok részéről, akik szintén persze manipulálnak az egyszerű emberekkel, és előveszik a szovjet zászlót, akkor nagyon fontos tudni, hogy egyrészt, ha valóban a Szovjetuniót szeretnék most feléleszteni Vladimir Putyinék, akkor egészen biztosan nem akarták volna Kirill pátriárkát, egy egyházi vezetőt kitiltani az Európai Unióból. Valójában, ha az igazságot szeretnénk kimondani, és hogyha ostorozni szeretnénk Oroszországot és Putyint emiatt a háború miatt, hiszen mondjuk ki először is azt, és rögzítsük, hogy a háború nem jó. Hogy ez egy tragédia. Hogy tragédia az, hogy ukránok, oroszok, de nem csak ők, hanem számos európai nemzet fiai, akár önkéntesként félrevezetve ontják vérüket jelenleg Donbassban, Ukrajna szerte. Van ennek a civilizációnak, vannak a mi népeinknek feláldozható tagjai? Nincsenek. Van népfeleslegünk? Népességrobbanás van ebben a civilizációban? Dehogy, hát mindenhol elfogyunk háborúk nélkül is. Jelenleg, miközben tudjuk, hogy az európai és az északi civilizáció milyen nyomot hagyott a világtörténelem során, a világ gyermekeinek nincs 10%-a sem, aki ehhez a kultúrkörhöz tartozik. Mi éppen háborúk nélkül is kihalás szélén vagyunk. A háborúk azt csak felgyorsítják. És ne legyen senkinek kétsége afelől, hogy a legjobbak vesznek most oda a háborúban, mind a két oldalon. Ukránok, németek, franciák, olaszok, még magyar önkéntes is van, aki oda ment. Félrevezettetek. És az orosz oldalon ugyanígy. Remek férfiak, remek családapák elvesznek egy olyan háborúban, aminek nem tudják a lényegét. És eközben azok, akik ezt a háborút kirobbantották, dörzsölik a tenyerüket, mert ők megint rendkívül jól járnak ezzel a háborúval. És valójában az első világháború, amelynek a nem befejezése miatt vagyunk ma itt, elvetette ezeknek a világháborúknak a magvait. Mindannyian tudjuk, hogy a második világháború az első világháború miatt robbant ki. Mindenki tudja, hogy az a megalázottság, amit el kellett szenvednünk magyaroknak, osztrákoknak, németeknek az első világháború után, az egy revanspolitikát eredményezett. Igazságot akartunk. Nem véletlenül lett az a jelmondatunk, hogy igazságot Magyarországnak. Justice for Hungary, Vesszen Trianon. De azoknak a globális nagyuraknak, akik előidézték, akik már az első világháború előtt egymásnak feszültek, mert a nyersanyagról, az energiahordozókról, a
A gyarmatokról szólt már az első világháború is, ezt is tudjuk mindannyian. És ugyanezek az erők a második világháború után ugyan elpusztították a tradicionális Európát, de nem elég gyors nekik a pusztulásunk. És most fel akarják ezt gyorsítani. Nyomulnak előre. És ez az előre nyomulás okozott háborút először a Krím fölött, aztán Donbassban, aztán Ukrajna szerte, mert miközben ezek a régi disznófejű nagyurak tovább akarnak nyomulni, és harmadik világháború felé tolják a civilizációnkat, közben azonban gazdaságilag és sok más szempontból megerősödött egy másik világ. És ez a másik világ, amelynek vezető katonai ereje, sőt, akár civilizációs ereje is Oroszország, gazdasági ereje pedig Kína, ez egyre inkább szövetséget kíván egymással kötni. És miközben minket itt naponta félrevezetnek azzal, hogy Oroszország napokon belül elveszíti a háborút, azt is ki kell mondanunk, ugye minden nap halljuk, hogy 30 000 orosz veszett oda, 50 000, 100 000, hát lassan ennyi orosz már nincs is a világon. Aközben ki kell mondanunk, hogy 100 nap alatt az orosz hadsereg nagyobb területeket foglalt el, és vont be a saját közigazgatásába, mint olyan országok, amelyeket éveken, sőt évtizedeken keresztül Amerika képtelen volt elfoglalni. Mint Irak, mint Afganisztán, mint Vietnám, pedig hát az orosz hadseregnek nem vietkongokkal, nem arab kalasnyikovokkal felszerelt törzsekkel, kecskepásztorokkal kellett szembenéznie, hanem a nyugati világ legmodernebb fegyvereit küldik Ukrajnába folyamatosan, és bizony nem kecskepásztorok, hanem Európa legjobbjai is oda mentek harcolni. Francia idegenlégiótól kezdve ukránokon keresztül lengyelekig ott vannak, és ontják a vérüket valakikért, akiknek semmi köze a mi civilizációnkhoz. A kérdés, hogy mit lehet tenni? Az egyik, hogy kimondjuk az igazságot. Ezt tesszük folyamatosan. Magyarországon kizárólag a Mi Hazánk mozgalom mondja ki a teljes igazságot. A másik, amit tehetünk, hogy eldöntjük, hogy ebből a háborúból, amiből szeretnénk kimaradni, de amellyel kapcsolatban pontosan tudjuk azt, hogy ennek nincs vége, és ez a háború még nagyon sokáig fog tartani, hiába kiáltjuk sok európaival közösen azt, hogy békét akarunk, a béke még messze van. Nekünk tehát felelősen gondolkodó magyaroknak azt kell eldöntenünk, hogy ebben a háborúban kit támogatunk. És hogyan maradjunk ki ebből a háborúból. Ez utóbbira már adtunk nagyon egyszerű válaszokat korábban is. Például úgy, hogy nem ilyen futóbolondokat, mint Márki-Zay Péter választunk Magyarország miniszterelnökévé, de a magyarság bölcsessége okán ismét bebizonyította, hogy ilyen figurák nem lehetnek Magyarország vezetői. Így nem tudnak minket egyszerű globalista rabszolgaként bevinni a vágóhídra a harmadik világháborúba. De a második kérdésre eddig még nem adott senki választ. Ezért tettünk ma egy próbát. És ugyan elmondtam, hogy az első legfontosabb cél, amit elértek ma azzal, hogy eljöttetek erre a demonstrációba, a szemfelnyitás. De van még valami, amit ma a jelenlétetekkel megoldottatok, és talán még nem is tudjátok. Az, hogy tettünk egy próbát. Mint egyfajta lakmuszpapír. Ez a szó, hogy lakmusz, ez most éppen divatos lett a disznófejű nagyuraknál. Tehát, mint lakmuszpapír tettünk egy próbát, és egy héttel ezelőtt felvettük a kapcsolatot az ukrán nagykövetséggel. Az ukrán nagykövetséggel már nem úgy vettem fel a kapcsolatot, mint az elmúlt 26 évben próbáltuk, és mint az elmúlt 2 évtizedben a trianoni felvonulásokon, hogy civil szervezet vezetőiként próbáltunk bekopogtatni egy memorandummal, egy emlékeztető jegyzékkel, vagy akár egy petícióval, mert persze mondhatták azt a nagykövetek, akár a szerb, akár a román, akár az ukrán korábban, vagy éppen a szlovák, hogy hát kik vagytok ti? Hol van a legitimáció mögöttetek? Mert általában ilyen válaszokat kaptunk. Ezt most nem így tettük, hanem ezt egy parlamenti párt frakció vezetőjeként tettem meg. Az ellenzék sajnos túl gyorsan erősödő, már a legerősebb pártjának mondott szervezetének elnökeként.
Mondom, ne tapsoljatok, ne örüljetek, szerintem ez nem jó, nagyon gyorsan erősödünk, és ez főleg annak az okán, hogy a vetélytársaink a magyar politikában olyan katasztrofálisak. Tehát nekünk még nagyon sokat kell építkezni és dolgozni. Na, de a zárójel bezárva. Szóval nem mondhatják többet azt ránk, ne popasszony, hogy mi nem valami legitim képviselet vagyunk. Nagyon is legitim képviselet vagyunk. Magyarország egyik legerősebb politikai, legitim szervezetét, pártját képviselem. Több százezer magyar honfitársam szavazatával mondhatom azt, hogy nagyon-nagyon sok magyar akaratát közvetítem. És tettünk egy próbát, egy héttel ezelőtt fölvettük tehát az ukrán nagykövetség vezetőivel a kapcsolatot, és elmondtuk nekik azt, hogy ma itt mi demonstrálni fogunk. Nem szoktak még ehhez hozzá, de szokjanak hozzá. A másik. Mi magyarok szeretettel befogadtunk ide rengeteg ukrán menekültet, pedig én még kizárólag eddig csak ukrán luxusautókat látok Magyarországon. De nem szóltunk egy szót sem. Szeretettel, mert ez a magyar nép sajátja, vendégszerető, szeretetteljes nép, nemzet vagyunk. Szeretettel fogadtuk őket. A lengyelek után talán a második legtöbb ukrán menekültet fogadta, és látta el eddig Magyarország. Mindenkit befogadtunk. Nem csak a kárpátaljai magyar testvéreinket, hanem amikor jöttek ukránok, őket is. Sőt, ellentétben az ukránokkal, akik jelenleg Lemberg környékén oroszul beszélő valódi menekülteknek, akik Donbass felől menekülnek, csak azért, mert ukránul beszélnek, nem adták oda a segélyszállítmányt, pedig azt nem ők dobták össze, hanem a nagyvilág. Mi magyarok nem ilyenek vagyunk. Ahogy Kirityán Zsolt barátom és régi bajtársam az előbb megfogalmazta, mi nem vagyunk soviniszta nép. Tehát mi szeretettel viszonyultunk hozzájuk. De nem vagyunk hülyék. A magyar egy szeretetteljes, de nagyon okos, intelligens, államalkotó és teremtő nemzet. Ezért szeretnénk azt elmondani, hogy így 100 nap elteltével kezd tele lenni a hócipőnk Volodymyr Zelenszky napi követeléseivel. Szeretnénk megüzenni Ukrajnának, hogy próbáljanak példát venni az 1956-os magyarokról, ha már ezzel a hamis párhuzammal próbáltak minket belerángatni a háborújukba. Hiszen 1956-ban, ahogy mondtam, nem Oroszország, hanem a Szovjetunió támadta meg Magyarországot, és bizony azokban a tankokban jelentős számban ukránok is ültek, hiszen pont az ukrán ezredek voltak legközelebb hozzánk. Hagyjuk a történelem hamisítást tehát. Beszéljünk őszintén, nyíltan, tisztán és egyenesen. Beszéljünk tehát arról, hogy először is tanulják el a magyaroktól, hogy hogyan kell szépen kérni a nagyvilágot, hogy segítsen. Tanulják meg, hogy 1956-ban a magyar elődeink, akik sokkal nehezebb helyzetben voltak, sokkal kiszolgáltatottabb helyzetben voltak, az akkori Szovjetunió sokkal hatalmasabb és sokkal erősebb volt, mint a mai Oroszország. Ukrajna mellett ott van a félvilág, ott van a NATO, Amerika elsősorban mögöttük. Özönlik a fegyver. Mennek az önkéntesek. Európa minden országából és Amerikából is. Mi itt egyedül maradtunk, csak mi magyarok voltunk itt 1956-ban. És ennek ellenére, ha valaki meghallgatja a rádiófelvételeket, hogy hogyan kért Magyarország a nagyvilágtól segítséget, akkor nem Zelenszky hangját fogja hallani. Mert nem azt mondja, hogy muszáj adnotok, hogy muszáj tönkretenni a magyar gazdaságot, hogy ne tudjon a magyar az autójában üzemanyagot tankolni, hogy a traktorba ne tudjon üzemanyagot tenni, hogy ne tudja majd megvenni az alapvető élelmiszereket a boltban. Ezt kérik most tőlünk. De emellett mind a mai napig követelik rendszeresen azt, hogy küldjünk fegyvert, és lehetőség szerint mi magunk is ugorjunk bele egy harmadik világháborúba az ukránokért. És miközben minden nap ezt a követelést halljuk, aközben 1991 óta a kijevi kormányok és a jelenlegi, tehát Volodymyr Zelenszky vezette Ukrajna is ignorálja azt a legitim, törvényes népszavazást, amely Ukrajna és az ukrán államiságnak a része. Hiszen 1991-ben,
amikor az az Ukrajna, aminek most állítólag a szuverenitásáért kell tönkretenni Magyarország és Európa gazdaságát, az az Ukrajna úgy jött létre, hogy a függetlenségi népszavazásnak része volt az 1991-ben megtartott kárpát-aljai népszavazás. Miről döntöttek a Kárpátalján élő népek? Nem csak magyarok, ruszinok, ukránok, oroszok, románok, szlovákok, cigányok, minden nép túlnyomó többsége, 2/3 szavazott arra, hogy Kárpátalja egyfajta önállóságot, önrendelkezést kapjon Ukrajna területén belül. És ezen belül pedig a magyarság által, a tömbmagyarság által lakott elsősorban Beregszász környéki magyar tömb pedig 80%-os többségben szavazott arra, hogy az önrendelkezés kapó Kárpátalján belül önálló magyar területi autonómia valósuljon meg. 1991 óta az ukrán soviniszta államvezetés lábbal tiporja a saját legitim népszavazását. A saját törvényeit tiporja sárba, amikor nem adják meg a kárpátaljai önrendelkezést és a magyar területi autonómiát. Mivel a magyar kormány gyáva erről beszélni, a magyarországi balliberális ellenzék a Jobbiktól a DK-ig terjedően pedig kellőképpen nemzetáruló ahhoz, hogy beszéljen erről, ezt a Mi Hazánk mozgalom tette meg. És nem csak, hogy beszélünk erről, és most már a nemzetközi tárgyalások részévé akarjuk tenni, hanem ezzel kapcsolatban kívántunk ma itt átadni egy emlékeztető jegyzéket, nem követelést. Nem követelőzünk, mint Zelenszky, hanem egy kérést akartunk ma itt átadni. Ez ügyben minden áldott nap egyeztettünk az ukrán nagykövetséggel, illetve az ukrán nagykövet munkatársaival. Ma kaptuk meg a választ, hogy semmit nem hajlandóak tőlünk átvenni. Hogyan várhatja el Ukrajna ezek után, hogy bármiben melléjük álljon a magyarság és Magyarország? Ha ők a saját törvényes népszavazásukat sem tartják be, ami Kárpátalja és a magyarság számára egyfajta önrendelkezés jelentene. De nem csak erre mutat rá a mai megmozdulásunk. Mert ez elsősorban nektek köszönhető. Önmagában azzal, hogy ez a demonstráció megvalósult, bebizonyítottuk azt, hogy Ukrajna miközben követelőzik, miközben tönkre akarja tenni a magyar és az európai gazdaságot, miközben a harmadik világháborúba akarja belesodorni az európai népeket, aközben a minimális jogokat sem hajlandó a magyarságnak megadni. Hát akkor hogyan támogathatnánk ezt az ukrán kormányt? Sehogy. El kell határolni. És van még egy nagyon fontos üzenete a mai demonstrációnknak. Egyetlen kárpátaljai magyart se vigyenek a frontra. Így van. Kárpátalját, bármennyire is szeretné a globalista média ezt a látszatot kelteni, Kárpátalját nem támadták meg. A Kárpátokban, mielőtt jön egy tényellenőrző CIA és az Európai Bizottság által finanszírozott szervezet, hogy ezeket a szavaimat is kiforgassa, tehát egy orosz bomba valóban hullott a Kárpátokban egy katonai utánpótlást támogató logisztikai objektumra, de ezt nem nevezhetjük a kárpátaljai magyarok elleni támadásnak. Bármennyire is szeretnék ezt bemutatni. A kárpátaljai magyaroknak nem kell önmagukat jelenleg megvédeni a háborútól. Jelenleg Donbassba viszik őket egy olyan háborúba meghalni, amihez nekünk magyaroknak semmi közünk. És mi ezt egyszer már átéltük a 90-es években a délvidéken. Amikor a Kopácsi réten a Horvát Nemzeti Gárda magyar tagjai éjszaka felderítés közben hallották, hogy a jugoszláv sorkatonák ugyanúgy magyarul beszélnek, mint ők, és egymásra kellett volna lőniük. Nem kérünk többet semmilyen testvérháborúból.
Nem kérünk többet semmilyen olyan háborúból, ami nem a magyarokról szól, és egyetlen egy magyar vérét sem lehet ontani egy ilyen háborúban. Követeljük tehát, hogy Kárpátaljáról egyetlen egy magyart se vigyenek a frontra meghalni egy olyan háborúba, amihez semmi közünk. És erről a Magyar Országgyűlésben is, parlamentben is fel kell nekünk szólalni a Mi Hazánk mozgalomnak, mert láthatóan a kormány erről is megfeledkezett. Nem feledkezhetünk meg a kárpátaljai magyar testvéreinkről. És nem feledkezhetünk meg a Kárpát-medencében egyetlen egy magyar testvérünkről sem. Éljenek bárhol a Kárpát-medencében, és ahogy ma itt vagyunk, a testvérszervezeteinkkel a jövőben is ott leszünk, és mindig azelőtt a nagykövetség előtt fogunk majd demonstrálni, ahol a legjobban tapossák, támadják a magyar testvéreinket. Ezekkel a gondolatokkal szeretnék ma itt tovább vonulni veletek, egyrészt szimbolikusan is, másrészt pedig fizikailag is. Szeretném, hogyha, ahogy mi 20 év alatt egyszer sem álltunk meg, 20 éve a bajtársainkkal mindig itt vagyunk, folytatnánk ezt a küzdelmet, folytatnánk a kiállást a magyar testvéreink mellett, és folytatnánk azt a szemfelnyitást, amivel ma is foglalkoztunk. És még egyszer, amivel kezdtem, azzal zárom a gondolataimat, én nagyon büszke vagyok elsősorban önökre, rátok, és nagyon büszke vagyok a magyar népünkre, akiket megint nem lehetett félrevezetni. És nem véletlen, hogy Magyarországon volt az első ilyen jellegű demonstráció az ukrán nagykövetség előtt. És most nem az orosz nagykövetség elé mentünk. És a legkevésbé sem érdekel engem az a média támadás, ami holnaptól következik. Hiszen onnantól kezdve, hogy semmi másról nem beszéltem, csak az igazságról. Elítéltem az oroszokat is akkor, amikor háborús bűnt követtek el. Elítélek bármilyen háborút. Elítélem, amikor civileket ölnek meg. De önmagában, ha kimondtam az igazságot, ha azt mondtam, hogy az éremnek két oldala van, és ha azt mondtam, hogy a magyar gazdaságot nem tehetik tönkre, és kárpátaljai magyarokat nem vihetnek ebbe a háborúba, már is megkaptam a bélyeget, hogy putyinista, propagandista vagyok. Hát a legkevésbé nem érdekel, hogy holnap mit mondanak rám. A lelkiismeretem tiszta, csak a magyarság és az északi civilizáció érdekeit nézem, és nem a globális disznófejű nagyurakért. Ezekkel a gondolatokkal tehát zárom ezt a beszédet, és kívánok nektek erőt nem csak a mai naphoz, a nagy melegben, hanem a folytatáshoz, mert tudnotok kell, hogy óriási a felelősségünk, vinnünk kell a fáklyát nekünk, magyaroknak, nem csak Magyarországért, hanem egész Európáért, az egész északi civilizációért. És hogyha valaki itt a Kárpát-medencében megtagadja, ignorálja, támadja, vagy ki akarja írtani a magyarságot, akkor azoknak csak egyetlen egy üzenetünk van. Először tárgyalunk, először kérünk, aztán már csak ugyanazt tudjuk mondani, amit 1920 óta mindig: vesszen Trianon mindent vissza!